minden egyéb dolog, miben még mi minden egyéb dobog, te minden együttrezgő, mindent jóval maga előtt kezdő végesség, hogy belezúg, míg leltárt vesz rólad a bojdult fej, te végtelen, te hazug igazság, mi maga köré hult fel vázlatokban világot, magad, miben rejted az ülálót, kikavar az egészen, s örökkészen léte még így csenevészen is kéne elvitelre, bármennyi is a hátralevő, amitől most éppen ennyit telne. Szeretnénk teret biztosítani. Fiatal, pályakezdő, kevésbé fiatal művészeknek, hogy mutatkozzanak itt be ebben az épületben. Mutassák meg, hogy mit látnak a sportban, hogy látják a sportot, és én nagyon örülök, hogy a Tamás elfogadta ezt az ajánlatot. Kimerevíteni a mozdulatot, a sebességet ecsetten ragadni meg. Ahogy Opánszky Tamás képeire nézek, a találékony keresetlenség talál el, és rögves magához húz a jég. A vásznon izmok feszülnek. A levegő forr, a lehelet mégis látszik. Masszív, maszkos morcsomok vívnak áldáz, sportszerű diadalt a hófehér felületen. A gyorsaság egy pillanatra lelassul, megmutatkozik, láthatóvá válik. Szituációszilánkok, homályos helyzetek csillannak meg. Az ezüstgeredíjjal kitüntetett Opánszky Tamást régóta foglalkoztatja a felbukkanó pillanat varázsa. Egy Modigliani-s verset hoztam, róla írtam nemrég egy verset, és azért így legalább a festészethez kapcsolódom. Egy rozsdás szöges drót a testem, nem vagyok szép, nem tudom mit mutassak. Egy vázlat készítése közben is a kezem gyakran megzavar, eltántorít, hogy formát adjak egy vékony nő alaknak. Formátlan csuklón ferde is, a kéz 5 ujja szikkad, mint a föld asszálykor. Néha a rémület magamtól késztet arra, hogy mégis hírt adjak innen, kinyúlva a csonkatájból. Én valamiért más vagyok, kinéznek, nem szeretnek. A bőröm tónus a sötét, akár az árnyék vagy álom. Szemem elvétve fogékony a vékony, hídként nyújtózó női testre, ahogy a szeplős arc emelkedik, teret foglalva el a csont színbőre vásznon. Legtöbbször tétovázom, van-e jogom változtatni a testarányaim. A nyak, az arc, a váll érdekel igazán, úgy érzem, új formára vágyna, mint hogy végre látszom. A táj mögöttük mindig néma fal, szinte közlöny, vékony, egy pasztel szintere, ahol a lélek elhagyja, hogy aztán újra körbefogja a női test központját, a szemet. A végtagoktól rettegek, riaszt a kézfej széthúzó ötága, így ez is csak csomag. A vállnál néha megreked a test vászonra ejtett, sikandos porcelánja. Botticellit mindig csodáltam, bár közöm hozzá semmi, talán meg sem értem. Nálam a nő, aki előttem áll, csontváz, leginkább szikár, néma rög. Egy fehér ingod a délutáni szélben. Köszönöm. Köszöntöm kedves nézőinket és a stúdiónk vendégét, Opánszky Tamást, ezüstgeredíjas zuglói festőművészt, akinek most május 6-án nyílt a Hokisok című kiállítása a Magyar Sportnapja alkalmából. Ha jól tudom, ez a téma téged régóta foglalkoztat. Mit jelent számodra a hoki, és hogyan kerültél hozzá közel? Szia! Köszöntöm a nézőket, köszönöm a meghívást. Igen, régóta foglalkoztat ez a téma. Én már egész kisgyerekkorom óta rajzolok, festek, és már a kisgyerekkori rajzoknál is megjelent nálam a sport ábrázolása. Hát kezdetben én motorversenyzők, futó alakokat rajzoltam, de aztán így idővel, úgy 3 éves, 4 éves koromban már ilyen csataképeket is rajzoltam, ilyen nagyon mozgalmas figurákat, de tudatosan ez a jégkorong ábrázolása már az egyetemi évekhez kötődik, és 2000-2001 tájékán festettem az első nagyméretű olajképemet a Képzőművészeti Egyetemen, aminek a Hokisok 1 címet adtam, és ezt követte a teljes sorozat, és most a teljes sorozat az 28-29 festményből áll. És ez most mind látható? Igen, az összes jégkorongos festményem látható a Sportmúzeum kiállítótermében, a Papp László Sportaréna mellett,
és vannak olyan új kísérleteim is, ahol nem csak a jégkorongozás jelenik meg, tehát ilyen nagy totálban, ilyen nagyméretű alakokban, hanem egy új kísérlet, hogy egy sportpálya távoli ábrázolása is egy kis akvarell formájában. Tehát most már vannak olyan képek itt a kiállításon, hogy kimondott a jégkorongozós festmények, meg vannak olyanok, amik sportpályákat is ábrázolnak. Tehát nagyon szeretném egyre tágabban értelmezni ezt a témát, egyre több oldalát bemutatni ennek a jégkorongozós jelenségnek. Ez a sport, meg hát a sportolók is igen dinamikusak. Igen. Mégis ezt hogy tudod megfogni egy festményen, ami egy álló, statikus? Hát nehéz projekt ez a festészet, nehéz dolog. Az igazság, hogy sok mérkőzést nézek, készítek vázlatokat, van úgy, hogy ilyen színes papírkivágásokat készítek, variálom ezeket a formákat, de a legnagyobb hatást rám ezek a TV közvetítések, a videó utáni rajzolás, a videó által inspirált képi anyag jelenti. Ezek után megint vázlatokat készítek, színvázlatokat, terveket, és aztán ezután festem meg nagy méretbe ezeket a képeket. Tehát az inspiráció a TV közvetítésekből jön, és ezután próbálom aztán rendezni a figurákat, formákat egy nagy festménnyé. A te életedben mennyire van jelen a sport, ez a küzdelem? Igen, ez a küzdelem, ez nagyon jelen van. Hát most visszakanyarodom egy kicsit a kisgyerekkoromra, amikor csataképeket rajzoltam ceruzával, hát amikor ugye a kisgyerek lát a tévéből, mondjuk lát egy történelmi filmet, és azt rögtön megrajzolja, szóval nekem már nagyon kisgyerekkoromban ez a dolog megragadott. Tehát jelen van lassan 30 éve ez a küzdelem, mint téma, de én magam is, ha tehetem, akkor sportolok, focizok a tanítványaimmal. Nagyon sok ember van baráti társaságomban, akik sportolnak, motoroznak. A Vas Norbert, aki megnyitotta a kiállítást, fiatal kritikus, ő maga is jégkorongozott, tehát összejött egy olyan baráti társaság is, akiknek kötődnek a sporthoz, de egy mozgalmas világban élünk, és ettől nem tudom magamat kivonni a hatása alól. Hát a küzdelem meg festőként, hát az a mindennapos küzdelem, hogy érvényesülés, hogy bemutassam azt, hogy van egy ilyen művészeti ág, akár azt egy festőnek, hogy elfogadtassa saját magát, tehát ez valahol egy ilyen, a belső küzdelmeim is megjelennek ezeken a képeken. Van itt az asztalon egy jégkorong, ez milyen emlék kapcsolódik hozzá? Ezt kaptam ajándékba, ezt a jégkorongot, ezt Vas Norberttől kaptam. Tehát a kritikus, amikor megnyitotta a kiállítást, a végén akkor ezt bedobta a küzdőtérre, hát a szimbolikus küzdőtér a galéria terére, ugye hát nekem ez is egy küzdőtér, mondta, hogy Opánszky Tamás pakkot kapott, és itt a költőink írtak rá egy szellemes kis szabad asszociációs szójátékot, ez egy nagyon szép emlék, tehát erre én nagyon büszke vagyok. És hát remélem nagyon sokan megnézik a kiállítást, az eddigi visszajelzések alapján, tehát az emberek úgy érzik, mintha ők is maguk is a pálya közepén állnának, a jégen állnának, és őket veszik körül ezek a játékosok. Aki megnézte a kiállítást, azt mondta, olyan, mintha a jég felületére lépnénk, és mi magunk is játszanánk, mi magunk is nagy totálba látnánk a játékosokat. Meddig lesz látható a kiállítás, és hol? Június 5-ig tekinthető meg a Papp László Sportaréna melletti Sportmúzeum kiállítóteremben, minden nap megtekinthető péntek kivételével 10 órától délután fél 6-ig. És a továbbiakban mik a terveid? Maradsz továbbra is a sportnál, mint témánál, vagy másfele is? Hát az igazság, hogy most több ilyen festészeti projektet viszek párhuzamosan, mindig hát persze nagyobb hangsúlyt fektetek egy-egy témára. Most ez a jégkorongozós téma, ez kerek egész lett, eznek az összefoglalása, ez a kiállítás a 2000-2001-től festett hokis képeknek, tehát ez egy 10 éves periódust ölel fel, de mellette festek kávéházas képeket, motorozós festményeket, de az igazság, hogy maga a kiállítás rendezés is egy alkotási folyamat. Az is egy alkotási folyamat, ahogy te mondtad, hogy küzdelem, hogy elfogadtassam magamat, megtaláljam a közönségemet. Mert én bízok benne, hogy az emberek felfedezik ezt, hogy számukra az életükben a kortárs képzőművészet is jelenthet valamit. Tehát igazából sok olyan ember van, akik mondjuk megvásárolnak egy vászonra nyomott printet, és ezzel megelégednek otthon, és ettől boldogok, hogy ezt megveszik egy lakberendezési áruházba, de úgy gondolom, hogy egy kortárs festménnyel is lehetnének boldogok. Nem kerül sokkal több egy kortárs festmény, mint egy
egy ilyen print, technikai berendezésén, abban bízom, hogy maga a kiállítás, meg eleve a kortárs kiállítások valamit elindítanak, egyfajta szemléletet, hogy az emberek életébe szervesen részükké váljon a kortárs művészet. Eljönnek, megnézik, és bízom benne, hogy valaki olyan élményt ér, hogy rájön abba, hogy neki mi a szerepe ebbe a témában. Valakit lehet, hogy belülről megérint. Reméljük, hogy sok mindenkit fog megérinteni, és további sok sikert kívánunk a munkádhoz. Köszönöm szépen!